Működik? Van nekem is egy. Kedves egybegyűltek, fantasztikus, hogy ilyen szép számmal gyűltünk össze ezen az estén, és hát ez azért nagyon jó dolog, mert olyasmiről lesz szó szerintem ma, amiről nagyon sokan vágyunk, hogy a közegünk olyanná alakuljon, amiről itt ma beszélgetni fogunk, és viszont nagyon sok akadálya van, valószínűleg azért is nagyon aktuális, és hát az én látókörömben most Eszteren, Babarczy Eszteren keresztül, a Facebook posztjain keresztül jött be, és persze rezonáltam rá, mert tényleg olyasmi, ami nagyon fontos itt a mi szűkebb életünkben, a momén, az elmúlt egy évben drámai eseményekkel is szembe kellett néznünk, és aminek az oka részben az volt, hogy az a bizalmi háló, ami egy egyetemet, egy közösséget össze kell tartson, az nagyon megrendült, összetört mondhatni, és az egyik fontos fókuszunk az volt, hogy ezt próbáljuk meg újra építeni, újra szőni ezt a hálót, és az, amikről ma szó lesz, azt hiszem, hogy az nagyban tud ezen segíteni. Úgyhogy én nem is szeretnék többet mondani, mert hát itt kitűnő kollégák és vendégek fognak ebben a gondolkodásban segíteni nekünk, úgyhogy megkérem Lévai Klárát, hogy folytassa akkor ennek az estnek a megnyitását. Köszönöm szépen, és mindenkit üdvözlök. Én azért azt hiszem, hogy Kovács Csaba rektorunk beszélt, megbízott rektorunk, és ez a kör, ez a MOMEK kör, ez a rektornek a köre, amelynek én vagyok a kurátora, és mi nagy örömmel vállaltuk fel ennek a mozgalomnak a népszerűsítését, mert ez egy szűk professzori kör szokott lenni, és most megpróbáltuk a Povedák István tanár úr ötlete alapján ezt kivinni a szélesebb nézőközönség számára, azon elvek és gondolatok miatt, amit az előbb rektor úr olyan kedvesen elmagyarázott. Akkor én szeretném bemutatni az est egyik főszereplőjét, Babarczy Esztert, írót és eszmetörténészt, a MOME docensét. Mellettem pedig Máté Tóth András, akiről, ha valaki nem ismerné, azt kell tudni, hogy a vallástudomány magyarországi alapítója. 2014-ben ő volt az első olyan személy, aki akadémiai nagydoktori címet szerzett vallástudományból. A Szegedi Egyetemen ő alapította a vallástudományi tanszéket. Egyébként pastorálteológiából doktorált a Bécsi Egyetemen, ahol utána még sokáig professzorként doktori hallgatók tucatjait is vezette. Mellette a Szegedi Vallástudományi Tanszéknek volt a vezetője 2022-ig, azóta professzorként szolgálott fent, és a Szapiencia Egyetemen is egy kutatócsoportot vezet. Publikációinak száma sok száz, nem tudom, hogy mennyi, tucatnyi könyvet írt, melyek közül a legutóbbi, szerintem az egyik legjobb, és amely Eszter posztjai mellett a mai estét inspirálta számomra, az Irgalom kultúrája. Nem nagy könyv, nem túl vastag, de annál tartalmasabb. Olyan könyvek egyike, amiből szerintem nagyon kevés van Magyarországon, és nemzetközileg is, ami egyszerre szól a tudományos közegnek, és egyszerre szól a nagy közönségnek is. És Andrásnak sikerült úgy megírnia, hogy el tudja magyarázni benne azokat a koncepciókat, amiket nagyon bonyolultan is el tud magyarázni, viszont itt el tudja mondani közérthetően mindenki számára. Szerintem kötelező olvasmánnyá kellene tenni minden egyetemi oktatónak. És amikor elkezdtük ennek az eseménynek a szervezését, akkor megmondom őszintén, egy picikét bajban voltunk, hogy hova is tegyük ezt a helyszínt. Hozzuk ide az auditoriumba, ahol sok ember elfér, vagy vigyük a könyvtárba, ahol kevesebben. És aztán úgy döntöttünk, hogy egy ilyen esemény a kedvességtől az irgalomig, szerintünk ez annyi embert meg fog mozgatni napjainkban, nem kell mondanom, hogy milyen időszakban vagyunk. Annyi embert meg fog mozgatni napjainkban, hogy tuti, hogy az auditoriumba kell jönnünk, mert meg fogják tölteni a termet. Ugyanis egy annyira polarizált helyzetben vagyunk, egy annyira kiérezett, annyira ellentétekkel átszölt időszakban élünk,
hogy az embereknek valahogy szükségük van arra, hogy normális szót halljanak, és rendesen, kedvesen beszélgessenek velük, illetve normális dolgokról normális, nagyon értelmes, elismert emberek is szóljanak hozzájuk. Úgyhogy ennek az estnek ez volt igazából a célja. Hangsúlyosan nem politizáló eseményként szervezzük, bár itt vagyunk a politikai kampány közepén, de nem pártpolitikát akarunk művelni. Viszont azért azt meg kell jegyeznünk, hogy hát az, hogy ide eljutottunk, azért az a politikusainknak egy jelentős felelőssége. Nem az elmúlt 4, nem csak az elmúlt 4, az elmúlt 16, az elmúlt 36, hanem lehet, hogy az elmúlt 100, 150, 200 év politikusainak a felelőssége, hogy itt tartunk, hogy ennyire kiélezett a helyzet, hogy ennyire kevés a szolidaritás, kevés, nem tudom, majd megbeszéljük, hogy mennyire kevés a szolidaritás, és hogy ennyire egymásnak esnek az emberek. És hát ugye a politikusoknak lehetne egy olyan felelőssége is, hogy ezt a helyzetet valahogy orvosolják, de valahogy ezt nem teszik meg. Régóta nem teszik meg, és most itt idéznék egy rövid szöveget András könyvéből, utána pedig belekezdünk a beszélgetésbe. Az estmenete, mielőtt idézek, valahogy úgy fog kinézni, hogy egy olyan 45 percig itt beszélgetünk, ami lehet, hogy 60 lesz, de hogyha 90 percen túlcsúszunk, akkor nyugodtan kezdjenek el kiabálni, mert szeretnénk megnyitni a beszélgetést utána a nagy közönség számára is. Tehát, hogy ne csak arról legyen szó, hogy mi itt osztjuk az észt és beszélünk. És akkor majd én körbeviszem a mikrofont, hogyha valaki szeretne valamit kérdezni. Úgyhogy maradjanak, és majd legyenek kérdések. Tehát ugye arról beszéltem, hogy a politikusok nem tettek semmit, és akkor idézem. Ha az illetékes politikai elit nem végzi megfelelően a dolgát, akkor az értelmiségnek kell magára vállalnia azt a feladatot, hogy felvilágosítsa, ébressze, lelkesítse a nemzetet, hogy ébren tartsa benne a valódi értékek tudatát és a hajlandóságot, hogy ezekért harcra, de legalábbis síkra szálljon. És mi itt a Momén úgy gondoljuk, hogy az egyetemnek van egy ilyen küldetése is. Hogy ne csak az oktatóinkkal, ne csak a kutatóinkkal, ne csak a diákjainkkal foglalkozzunk, ne csak egy elefántcsonttoronyba zártan működjünk, hanem mutassuk meg azt, hogy mi is az, ami a mi küldetésünk, és mi az, amikről mi itt gondolkodunk. Úgyhogy így kezdenénk bele ebbe az eseménybe, és rögtön egy kérdéssel is nyitnám, hogy szoktunk beszélni arról, hogy válságban vagyunk, válságban van a társadalmunk. De a kérdésem az, hogy tényleg válságban vagyunk, vagy inkább csak válságtudatunk van? Bármelyikőtök, bárki hozzászólhat. Szerintem nagyon súlyos válság van abban a tekintetben, hogy az emberek tehetetlennek érzik magukat. Tehát most ugyan benne vagyunk egy politikai folyamatban, ahol van esélye a cselekvésnek, és le is fogjuk adni a szavazatunkat, de ha ettől eltekintünk, akkor olyan globális folyamatok áldozatainak érezhetjük magunkat, és ezt látom minden nap a diákjaimon, ami elől legszívesebben elbújnának egy önfenntartó, öko-gazdálkodó közösségbe, és megszakítanák a kapcsolatukat a társadalommal. Na most, hogyha ez a jövőképe egy momés hallgatónak, akkor azért valamit nem csinálunk jól. És én azt gondolom, hogy vagy legalábbis amiről én most itt szeretnék beszélni, az az, hogy ez az egyszerű és kicsit butácska szlogen, hogy legyünk kedvesek, ez az ágencia visszavétele, annak az igénynek a megjelenése, hogy én a saját egyéni életemben, a saját egyéni cselekedeteim révén változást tudok indukálni. Mert egy változás, egy kedves beavatkozás elindíthat egy láncreakciót. Mesélek erről valamit, hogy van ugye a közös óránk a diákokkal, ahol kis csoportban kedvességprojekteket csinálnak, és az egyik diák azt találta ki, hogy bevisz egy kávéfőzőt az otthontérbe,
amit elnevezett Lindának, ráírta, hogy ez Linda a kávéfőző, bánjatok vele kedvesen. És Linda a kávéfőző köré kikristályosodott egy kis mag, és ez a kis mag körülnézett a otthontérben, és azt mondta, hogy fú, azért itt nagyon nagy rendetlenség van, ami nem meglepő egy otthontérben. És akkor a kis mag elkezdte szervezni az otthontér összes felhasználóját, több tucat diákot, hogy csináljunk már rendet, gyerekek. S fogták magukat, katalogizálták az otthontérben található elszórt anyagokat, ez pont egy textiles társaság, rendbe rakták őket, kivitték, ami már nem kell, hulladék, és felpucolták az otthonteret. Tehát egy kezdeti kis icipici impulzusból, hogy én azt mondtam a diákjaimnak, hogy találjatok ki valami kedveset, eljutottak a cselekvésig. És azt gondolom, hogy a tehetetlenségben és bénultságban élő embereknek ezt a hitet kéne visszaadni a cselekvésbe, abba, hogy én egyénileg azzal, hogy kedves vagyok a szomszédommal, indukálhatok egy olyan folyamatot, amitől akár először a bérház kommunikációja, aztán lehet, hogy az utca kommunikációja, meg a kerület kommunikációja is megváltozik. Hát itt nagyon nehéz, mert amit olvasok Esztertől, meg hallom, olvasom a Facebookját, tehát ahhoz nagyon jó lenne hozzászólni, jó lenne ahhoz is hozzászólni, amit most mondott. De inkább egy darabig fegyelmezem magam, és azt mondom, amit én gondolok, aztán lesz, ami lesz. Azt nem tudom, hogy válságban vagyunk-e, vagy hogy volt-e a történelemnek olyan szakasza, amikor az ember nem volt válságban. Úgy gondolom, hogy az embernek a létezése az egy drámai létezés, ami azt jelenti a számomra, hogy abban a feszültségben zajlik az élete, de mindannyiunké, nyilván az enyém is, hogy vannak elképzeléseink, vágyaink, álmaink, hitünk, félelmeink, olyan dolgok, amikre azt mondanánk talán, hogy esszenciálisak, lényegesek, igazán lényegesek, perdöntők, sorsdöntők számunkra. Ezeket magunkban hordjuk, de közben a köntösünk a sárba ér. És így vagyunk, és az igazi, a tragédia az, hogyha elmúlnak a vágyak, elmúlnak az álmok, és hogyha tulajdonképpen már nincs mitől félni, hanem csak az emberi élet megvalósításának az optimális technológiáit végezzük el. De nem csak az egyén van ilyen értelemben válságban, vagy ilyen értelemben drámai helyzetben, hanem azt hiszem, és hát az István által említett mindenféle kutatásaim ide engedtek konkludálni, hogy a mi országainkban van egy sajátos drámai, kollektív létezési forma, és ennek a kollektív diskurzusa, amit én sebzett kollektív identitásnak nevezek. Tehát, hogy a kelet-közép-európai régiónak is van egy alapvető drámaisága, ami benne van a zsigereinkbe, a génjeinkbe, a gerincvelünkbe, azért, mert állandó igazodási kényszerbe, és gyakran váltakozó igazodási kényszerben zajlott a kelet-közép-európai társadalmak, népcsoportoknak az élete az elmúlt 50, 100, 150, 200, 250, 1000 évben. És ez ugyanúgy egy folyamatos drámaiságot visz bele a létezésünkbe. Nem tartozunk se ide, se oda, ahogy a Kondrád György mondta, vagy éppenséggel tartozunk ide is, meg oda is, de bizonytalan az, hogy mit is tudunk hinni, mit is tudunk remélni. És ez az egyik oka talán annak, és itt függ össze az egyénnek és a
társadalomnak a drámai létezése, hogy azok az eszmék, vágyak, esszenciák, amikkel ma rendelkezünk, azok kulturális, társadalmi örökségek, azok hagyatékok. És ez a bizonyos társadalmi drámaiság párosul a privát drámaisággal. Nem hiszem, hogy ez rossz dolog. Az a rossz, hogyha ezt nem veszük tudomásul. Viszont azért csak egy picikét kötözködök. De hát nem lehet, hogy igazából ez egy ilyen magyar sajátosság. Tehát, hogy mi annyira szeretünk panaszkodni, és bárhol összejövünk, akkor mi mindig csak panaszkodunk. És hogyha külföldön egy konferencián találkozom magyar kutatókkal, vagy közép-kelet-európai, és egyébként a lengyelekkel nagyon jól együtt tudunk ezen a téren működni, tehát ahogy Bödös Tibor mondja nálunk, államvallás a panaszkodás. Tehát, hogy nem lehet, hogy mi túlozzuk el ezt az egész helyzetet egy kicsikét? Hát figyelj, nézz körül, valamelyik kommentelőm mondta, hogy a elmúlt hetekben 45 percet állt a Móricz Zsigmond körtéren, vidéki kommentelő, keresve valakit, aki segítene neki eligazodni és eljutni a célba. Azt már elfelejtettem, hogy mi volt a cél, de az emberek elmentek mellette, nem álltak meg, nem segítettek. Én azt gondolom, hogy amikor leépül az emberi szolidaritásnak az az alapvető rétege, amit egyébként a szocializációban meg kéne, hogy tanuljunk, hogyha valaki bajban van, akkor én odalépek mellé és segítek. Amikor ez leépül, akkor az egy drasztikus életminőség romláshoz vezet. És én azt gondolom, hogy Magyarországon, főleg Budapesten, de általában Magyarországon is leépült ez a fajta bizalom, együttműködés, konszenzuskeresés, vagy legalábbis kompromisszumkeresés. Lehet nevezni szeretetnek is, de a szeretet az nekem túl nagy szó. Én azért használom a kedvesség szót, mert az, hogy szeresd az embertársadat, az egy nehezen megugorható cél. De az, hogy legyél kedves és mosolyogj, vagy add kölcsön a mobiltelefonodat, hogyha éppen elromlott az övé, vagy engedd fel a villamosra, amikor éppen nagy pakokkal próbál felvánszorogni, ez csak kedvesség, ez még nem emberszeretet. Ez nem olyan nehéz megugrani. De azt látom, hogy ez a fajta készségünk, egy ilyen kooperálási készség, ami különben az egész emberiségnek a sikerét megalapozta az elmúlt pár százezer évben, ez egy kicsit leépült, mert nem bizalommal fordulunk egymás felé, hanem bizalmatlansággal. Mit akar ez tőlem? Miért rabolja az időmet? Mi közöm nekem ehhez? És így tovább. És mi lenne, hogyha azzal az alapattitűddel indulnánk neki, hogy van közöm hozzá, hogy miért ne segítenék, ha tudok segíteni, miért ne adnék, ha tudok adni. Ez egy teljesen más attitűd, amit otthon sajátítunk el gyerekkorunkban a szüleinktől, és az szerintem igenis egy magyar sajátosság, hogy a szülők kisgyermekkorban már azt adják tovább, hogy ne állj szóba a nénivel, ne nézz oda, ne köszönjél, itt nem szokás köszönni, nehogy kinyisd az ajtót, mert ki tudja, ki jön be azon az ajtón. Nekem egy történetem van erről, hogy én a fiamat nem így neveltem, hanem úgy, hogy nyisd ki az ajtót, és ez meg is történt, egyszer valaki becsöngetett, és mondta, hogy takarítani jött egy szemközti lakásba, de felcipelte a takarítószereket, és nagyon nehéz, viszont a kulcsot lehagyta a kocsiban. Letehetné-e ezeket a takarítószereket?
Fiam 10 éves, mondja, persze. Letette a takarítószereket, elment a kulcsért, visszajött, fölvette, elment takarítani, kész, történet vége. És amikor én ezt elmeséltem barátaimnak, akkor azt mondták, hogy te arra nevelted, hogy engedjen be egy idegent a lakásatokba? Megbolondultál? És én azóta abban élek, hogy én megbolondultam. És azóta is bolond vagyok, és továbbra is fenntartom azt az alapvető attitűdömet, hogy igen, sebezhető leszek. Lehet, hogy sebezhető leszek, de mégis bizalommal indítok minden interakcióban. És aztán, ha sebet kapok, akkor majd védekezem, és majd begyógyítom valahogy. De nem vagyok hajlandó bizalmatlansággal kezdeni az embertársaimmal való közlekedést. Engedd meg, hogy reagáljak ezzel egy történettel, hogy én miért álltam emellé, hogy bevegyük a MOME körbe ezt a tematikát, hogy bizonyára mindenki emlékszik arra, amikor januárban eltűnt ez a fiatalember, az egresi, most nem jut eszembe, bocsánat, a keresztneve, aki meg is halt. És hát ilyen országos vagy budapesti megmozdulás volt ez ügyben, és a következő héten én kim voltam a Hunyadi téri piacon, mint minden szombaton, és ott volt egy rendkívül zavart hölgy, akitől többen féltek, viszont a parkőrtől kezdve minden árusig odaállt mellé egy másik hölgy, azt mondta, hogy hívjuk ki a mentőt, hogy nehogy úgy járjunk, mint ezzel a fiatalemberrel. Tehát én azt akarom mondani, hogy nekem nagyon fontos a kedvesség mellett az valódi odafigyelés. Tehát, hogy én ennek a híve vagyok elsősorban, és a valódi odafigyelésben ott rezonál a kedvesség, és hogy ez a példa, hogy ez a fiatalemberrel ez történt, igenis a piacon az őrök, mindenki odajött, a végén ez a szerencsétlen hölgy azt mondta, annyira kedvesen beszéltek vele ott a piacőrök, hogy azt mondta neki a hölgy, hogy én megengedni, hogy én megöleljem magát. Végül nem kellett kihívni a mentőt, mindenki segített, és sikeres volt a történet. Csak ennyit számít a pozitív példa, ha a kedvességünkkel, ha mással nem, önmagunkon tudunk segíteni, szerintem már az is nagyon jó. És ebből lesz mondjuk egy ragadós példa. Hát Simone Weil szerint a szeretet lényege a figyelem. De amikor én figyelmet adok egy másik embernek, de tényleg, tehát nem arra használom az ő szavait, hogy előhozzam a saját történetemet, hanem befogadom, az tulajdonképpen a szeretet legfelsőbb foka. A panaszkodáshoz szeretnék hozzászólni. 2 dolgot. Az egyik, hogy félig tréfásan említem, hogy Simmel, ez a nagyjából 100 évvel ezelőtt alkotó szociológus, német szociológus, elég sokat foglalkozott a pletykával, és részben foglalkozott a panaszkodással. És az volt az állítása, hogy tulajdonképpen a társadalmat a pletyka meg a panaszkodás tartja össze. Mert amikor találkozunk, mi individuumok, akkor ezek azok a segédeszközök, amikkel kifejezzük az összetartozásunkat, hogy pletyózunk, tehát közös titkokat, mindannyiunkban meglévő, ki nem mondott titkokat hozunk bele a beszélgetésbe, és ugyanígy a panaszkodás, amikor az ember panaszkodik, akkor abból indul ki, hogy nagyjából amire én panaszkodom, arra a másik is fog panaszkodni, tehát megint csak az összetartozásunk ezáltal meg fog erősödni. Ez az egyik. A másik az egy kicsit talán összetettebb dolog, ez pedig az, hogy véleményem szerint olyan társadalomban élünk, vagy olyan társadalomtörténeti örökségeink vannak, amelyek eredményeképpen a mi társadalmunk is, és az egész régió társadalma, tehát Magyarország nem teljesít jobban a panaszkodásban, mint mondjuk a csehek, vagy a lengyelek, sőt az osztrákok. Nos tehát, hogy a panaszkodásnak ugye az a lényege,
a felelősséget a sorsunkért azt másokra hárítjuk, vagy a szomszédra, vagy az iskola a tanárjára, vagy a hülye sofőrre, aki elénk vág, hát itt Budapesten sok autó van, mindig csodálkozom, vagy pedig ugye nem politizálunk, de akkor is van kormány, még ha nem is fogják, és akkor így azt mondjuk, hogy jaj, milyen, ezek már megint, és még mindig van lejjebb, hát ez őrület. Tehát a panaszkodásunkkal tulajdonképpen, és itt csak muszáj Eszterhez kapcsolódnom, csak átadjuk, vagy a más hatalmaknak, vagy másoknak a kezébe hagyjuk a mi kocsink gyöplőjét. És nagyon egyetértek azzal, hogy vállaljunk felelősséget. Úgy mondják, mondjuk a társadalomtudományban, hogy legyünk polgárok, legyünk burzsóák, és legyünk felelősek a saját tetteinkért, és ne várjuk, hogy mások gondoskodjanak rólunk, gondolkodjanak helyettünk, hanem a saját belátásainkat vállalva tegyük meg azt, amit helyesnek látunk. És akkor a kérdésem az lenne, hogy jó, de ez mikor borult így meg körülöttünk? Tehát mikor borult meg ez a szolidaritásrendszer? Mert ugye arról beszélünk, hogy a szolidaritás az válságban van. Persze látunk itt mindenféle ilyen akciókat, hogy van egy-egy személy, például egy volt rendőr, akinek összegyűjtenek hirtelen pár százmillió forintot, és akkor mégis van egy valami társadalmi összetartozás, de ez a populizmussal borult meg? Vagy az elmúlt évtizedekben, a rendszerváltozás óta? Vagy mi mindig is válságban voltunk? Hát most valami olyat szeretnék mondani, ami nem PC, vagy nem is tudom milyen. Azt a kifejezést szeretném használni, hogy hitválság, de nem azért, mert teológus vagyok, tehát nem bigottságválság, és nem rítusválság, mert rítus többség van, rítus tumultus van, hanem hitválság, és nem feltétlenül a keresztény hit válságára gondolok, hanem annak a mondjuk így válságára, vagy kiürülésére, hogy vannak olyan eszmék és összefüggések, amelyek jól lehet minden korban másképpen jelentkeznek, de önmagukban változatlanok. De most csak egyet mondok, amit mindannyian itt tudunk, az úgynevezett aranyszabály, hogy ne tedd másnak azt, amit nem szeretnéd, hogy veled tegyenek, ami minden nagy kultúrában gyakorlatilag a tengelykor óta így vagy úgy, vagy amúgy jelen van. Tehát, hogy és legalábbis amit Charles Taylor, ez a nagy kanadai szociológus, morálfilozófus állít a Secular Age című könyvében, ő azt mondja, hogy ezek az eszenciák és annak a tudata, a tudása, annak a relevanciája az emberi, egyéni és társadalmi együttélés számára az megbicsaklott, és igazából a szekularizáció az nem a vallás hanyatlását és a vallási intézmények marginalizálódását jelenti, hanem ezeknek a hát úgy mondanám, hogy az emberi együttélést biztosító dogmáknak, alapigazságoknak az erodálásáról van szó. És akkor egészen konkrétan, amikor azt mondjuk, hogy hát a demokrácia oda van sok országban, mikor a rendszerváltás volt, akkor ugye Amerikára szegeztük a tekintetünket, mert hogy akkor hát végül is ott van a demokráciának a fellegvára, na most szegezze valaki Amerikára a tekintetét tényleg. Tehát, és akkor ugyanúgy mondhattuk azt, hogy hát akkor Angliára szegezzük a tekintetüket, hogy Franciaországra szegezzük a tekinteteket, Németországgal diszkrétek voltunk, akkor most tessék, nézzük meg Franciaországot, nézzük meg Nagy-Britanniát, és így tovább, és így tovább. Tehát, hogy, és ennek talán az az oka, hogy akkor, amikor a demokráciát
mondjuk így, mint társadalmi formát, most nem a görögökre gondolok, hanem az újkorira kitaláltuk, akkor volt egy common sense, volt egy közgondolkodásunk, ami pont az ilyen alapértékekre épült, nevezetesen, hogy azért kell mindenkinek szavazati jogot adni, mert mindenki az Isten teremtménye, és mint Isten teremtménye teljesen egyenértékű a többivel. Most már nem gondoljuk azt, hogy mindenki Isten teremtménye, és egyre inkább úgy tűnik, hogy erősödnek azok a gondolatok, hogy talán mégse kéne mindenkinek szavazati jogot adni, talán mégiscsak szűkíteni kéne az emberi önrendelkezést, mert látjuk, hogy mi történik a demokratikus választásoknak, mi lesz a következménye. Hát az lesz a következménye, hogy gyakorlatilag a demokratikusan választott emberek nem demokratikus módon kormányozzák azt, akit lehet. Vagyis tehát én azt gondolom, hogy itt van, és az Eszter is, ha jól értelek, ezt feszegeti ezzel a tényleg nagyon finom, még ha nem haragszol, azt is mondom, bájos gondolattal, hogy igen, legyünk kedvesek, de hát miért legyünk kedvesek? Mire támaszkodik az ember akkor, amikor dacára mindenfélének mégis kedves, valami olyan többletre, valami olyan nem is tudom micsoda, nem is morálisnak mondanám, hanem hát azt mondanám hit, aranytartalékra támaszkodik, valami olyan reflektált vagy nem reflektált belátásra támaszkodik, ami megindokolja számára, ahogy József Attila mondta, miért legyek tisztességes kiteríteni. Miért ne legyek? Hát most itt a miért ne legyek az a nő a dologban. Úgyhogy igen. Szerintem egyfajta ősbizalomról van szó, és nekem nagyon segített ebben az Andrást alátámasztva, nagyon segített ebben egy történet, aminek során én csatlakoztam az unitárius egyházhoz, abban az értelemben, hogy az unitárius tanítás szerint az ember nem rossz, hanem jó. És én azt szerint éltem az életemet, hogy az ember rossz, és átprogramozták az agyamat. Magyarázat, hát agymosásnak vetettek alá ezek az unitáriusok, el sem mondom milyen módszerekkel, és az jött ki belőle, hogy nézzük azt, hogy mi van, ha úgy viselkedem, mintha az emberek jók lennének. Gondoljunk bármit arról. Ha úgy viselkedem, mintha az emberek jók lennének, érdekes módon az egy önbeteljesítő jóslat lesz. Ugye az önbeteljesítő jóslatokat a Robert Merton fogalmazta meg először, az amerikai szociológus. Az a lényege, hogyha hiszel benne, megvalósul. És egy kicsit az én fejemben, bár én nem vagyok teológus, és nagyon neofita vagyok még itten az egyház területén is, de az én fejemben egy kicsit ilyenek a hit igazságai is, hogyha hiszel benne, akkor másképpen fogsz cselekedni, és akkor egy másfajta világ létrejöttéhez járulsz hozzá. És én itt helyezném el a hitet, a hit szerepét, tehát, hogy én nem vagyok abban biztos, hogy én hiszek Istenben, vagy inkább azt gyanítom, hogy nem, de nem tudom, nehéz kérdés. De az ősbizalmat megkaptam, és megkaptam azt a képességet, hogy úgy nézzek a másik emberre, mint akiben alapvetően lakik valami jó szándék. Hogy kaptad meg az ősbizalmat? Az ősbizalmat az ember azt nagyon mélyről jövően szerzi meg. Erre nagyon kíváncsi lennék, hogy kaptad meg. Szeretettel. Úgyhogy egy közösség szeretettel fogadott. Én egy nagyon nehéz családból jöttem, ahol a szeretet nem áradt, mondjuk így, és bekerültem ebbe a közösségbe, ami viszont azt se kérdezte, hogy én hiszek-e Istenben. Semmit, azt se kérdezték, hogy honnan jövök. Adtak kávét, meg süteményt, mondták, üljek le nyugodtan, majd beletanulok, mikor kell énekelni.
És aztán ennyi. És főztünk egymásnak kávét a végén, és mindenki hazament. De azért az ősbizalom nem mentes szerintem az önbizalomtól. Tehát, hogy valamennyire az embernek kell bíznia önmagában ahhoz, hogy ezt tudja működtetni, nem? Nem tudom, hogy én bízok-e magamban, őszintén szóval szerintem nem. De bízok az Nekem nem úgy közösségben. tűnik. Mondhatok valamit? Hogy én is meg tudnám ismételni a mondatodat, hogy nem tudom, hogy hiszek-e vagy se, egy teológusnak borzasztóan nehéz hinnie, tehát ez itt extra csapás. Nos, de azért mégis tényleg nagyon nagy kulturális hagyománya van annak, amit említettél, úgy tekinteni az emberre, mint hogy jó. És az egyik ilyen fő csapás, legalábbis itt az európai gondolkodás történetében, az aznak a zsidó-keresztény hagyományra való emlékezés és emlékeztetés, hogy az ember jónak van teremtve. És nem csak, hogy az ember, minden, ami van, ebbe a kis teremtéstörténetnek csúfolt gyermek dalocskában mindig a refrén úgy van, hogy látta az Isten, mindez jó, este lett és reggel, következő nap. Mindez jó, mindez jó. És azt hiszem, hogy van így egy olyan örökségünk, amivel lehet így vagy úgy bánni szabadon, de van egy olyan örökségünk, hogy az, aki fölött nincs hatalmunk, úgy tekint ránk, hogy jónak tekint bennünket. És akkor következésképpen, hogyha mondjuk az Isten és az ember közötti távolság így van áthidalva, hogy az Isten jónak lát bennünket, hát akkor az a kis távolság, ami köztünk van, az talán szintén ezen a módon mégis könnyebben áthidalható. És ez így mind nagyon szép, nagyon jó, tulajdonképpen mesebeli idill, azonban az a tapasztalatunk, hogy mégiscsak vannak rohadt alakok. És lehet, hogy nem mindig, de azért esetenként, pehesebbeknél gyakrabban az történik, hogy igazságtalanul valamit elkövetnek ellenük. És ha most elhallgatnék, akkor mindenki magában már tudná, már sorolna, már jön a film, már jön a dokumentumfilm, ami az élettörténetemben a rohadt alakokról szól. És akkor utána kell újra föltenni a kérdést, hogy akkor hogyan lehet föntartani azt, hogy az ember mégis azt mondja, hogy az a rohadt alak is jó. Miközben velem szemben egy Gani. Akkor hogyan? És ez borzasztóan nehéz, és amit ebben az általad fölmutatott könyvben próbáltam elmondani, nem direkt módon a keresztény hitre alapozva, de mégis erre a keresztény kultúrkör hagyományaira alapozva, hogy végső soron az emberi együttélésnek a nyitja, az tulajdonképpen nem a tolerancia az egy következmény lehet, az igazi nyitja az a megbocsátás. Tehát, hogy valami módon tudni megbocsájtani, de anélkül, hogy azt a szemétséget, amit elkövettek ellenem, azt úgy venném, mintha az nem is lett volna szemétség. De az. De pont akkor érvényes a nagy kihívás, vagy akkor élesedik be a nagy kihívás, hogyha sikerül valahogy különbséget tenni az illető szemét magatartása és az illető, hát valahogy végső soron mégis ártatlan lénye között, hogyha valahogy sikerül mögéje látni annak, amit ő tett, és belátni oda, ahol ő ugyanúgy északfogtitok, idegenség, ismerjük. Szerintem ez azok a nagy történések, azt hiszem az életünkben, én életemben biztosan, azok a nagy történések, amikor az ember megtapasztalja azt, hogy annak ellenére nem szakítják meg vele a kapcsolatot, hogy
valami komoly szemétséget követett el a másik iránt. Tehát, hogy a saját szemünkben lévő gerendával jobb kezdeni ilyenkor. Igen. Erre gondolsz, arra a fajta megbocsátásra, amire most hirtelen csak ez jutott eszembe a Bűn és bűnödésben a Szonya, ahogy a Raskolnikovot, amikor száműzik, és amilyen módon megváltja a szeretetével. Hát igen, a Bűn és bűnhődésben tényleg, hát nem is tudom, 100-ával vannak olyan mondatok, amelyek ezt támasztják alá. De most mivel az irgalom kultúrájáról van szó, én most a Németh László Irgalom című regényét szeretném csak egy pillanatra idehozni, biztos mindenki olvasta, amely regényben az irgalom szó egyszer se fordul elő, by the way, csak a címében, de az a sztori, ahol a végén a sántát támogató, szóval hát az megmutatja ezt, hogy lehet azzal szemben irgalmat gyakorolni, és hogy az áldozatnak a nagy esélye az, hogy irgalmat gyakorol. A legnagyobb hatalma az áldozatnak, amire senki más nem képes, mert senki más nincs abban a szorult státusban, mint az áldozat, hogy irgalmat gyakoroljon. És akkor most húsvét jön, hát nem kell túl direkt módon hivatkozni. Itt, hogyha az áldozat már szóba került, azért a magyar történelemben és a magyarság azért úgy szereti magát áldozatként feltüntetni, viszont az irgalomgyakorlásban, meg a megbocsátásban azért valahogy nem vagyunk mi túlságosan erősek, én úgy gondolom. A történelmünk, legalábbis a 20. századi magyar történelem nem arról szól, hogy megbocsátanánk akármilyen csoportoknak, vagy egy... Igen, ebbe igazad van, István, de én azt mondanám, hogy legyünk óvatosak, amikor ezt mantrázzuk jogosan, és lépjünk egyet hátrébb. Gondoljunk bele abba, hogy mindannyian, akik túléltük a csecsemőkort, meg a kisgyerekkort, tulajdonképpen mások irgalmából éltük túl, mert hogyha elfordultak volna tőlünk, akkor most itt nem beszélgetnénk, akkor nem lennénk az ember a legbénább állat, ahogy a Gélen mondja, vagy nem élnénk túl. És hát 4 gyerekem van, mind felnőtt, nagyon jól tudom, hogy a csecsemőkor hosszú ideig tart. És most is, amikor kollegiális közösségben, vagy tanári közösségben, vagy szomszédsági közösségben, vagy egy érdeklődési kör közösségében vagyunk, hát akkor is nyilván mindannyian tudjuk, hogy hát 1000 oka lenne a többieknek, hogy a sok hülyeségem miatt, például én sokat beszélek, mondják azt, hogy te fáradj már kijebb, jó? Légy szíves, inkább csukd be mögötted az ajtót, vagy legközelebb elfelejtjük véletlenül az e-mail listára fölírni a nevedet. És ez annyira természetes lenne, annyira magától értődő lenne, hogy az emberek jogosan a mi hülyeségeink miatt azt mondják ránk, hogy takarodj, anatemaszit, ne legyen rólad szó, apage sátanász, ahogy mondja Jézus Péterre, húzza háta mögé te sátán. Szóval, tehát, hogy van egy ilyen ős tapasztalatunk az irgalomról, és igaz ugyan, hogy belekeveredünk abba a diskurzusba, vagy abba a turbulenciába, hogy panaszkodunk és áldozatot csinálunk magunkból, és így tovább, ahogy mondta valaki, hogy a mi társadalmaink, Kelet-Közép-Európa társadalmai 90-ig csak elnyomottak voltak áldozatokká, 90 után lettek. És ez óriási különbség, szerintem legalábbis, hogy valóban, ahogy mondod, hogy áldozatként fogjuk fel magunkat, vagy pedig csak a történelem viharaiban néha a rövidebbet húzóknak. Ez nagyon nagy különbség. És hogyha megkérdezzük azokat, például mondjuk volt egy kutatás, amiben benne voltam, megerőszakoltnék, hát az egyetlen egy dolog, amit ezek a nők akartak, azt akarták, hogy ne legyek áldozat. Hogy ne az legyen a homlokomra írva, ne az legyen az élettörténelem fő vezérfonala, hogy én áldozat vagyok, hanem az, hogy átéltem valamit, és megbirkóztam vele. Nem, én győztes vagyok. És azért is győztes vagyok, mert esetleg tudok szembenézni azzal, aki elkövette velem azt, amit sohasem szabadott volna.
Nem tudom, ismeritek-e, a Zimbardo-nak volt pár évvel ezelőtt ez a Hősök programja. Sajnos meghalt, és ugye voltak egyéb problémák is Zimbardoval, de szerintem ez az ötlete, hogy megpróbálta Magyarországon ezt az attitűdöt megváltoztatni, én nagy figyelemmel kísértem, hogy lesz ebből valami. Kérdezném Esztert, hogy valami hasonlóra gondoltál ebben a kedvesség projektben egy picit? Hát abban a tekintetben hasonlóra gondoltam, hogy a fókuszt át szeretném helyezni a panaszról és a sérelemről a pozitív példára. Tehát, hogyha ahelyett, hogy arra gondolnánk, hogy milyen bunkó volt már megint a szomszédunk, arra gondolunk, hogy milyen jó fej volt viszont a kisboltban az eladó, akkor egyszer csak éjből nappal lesz, és kisüt a nap, és ez mindenkinek jó. Ez egy ilyen primitív, pozitív pszichológiai trükk, de beválik, működik. Tehát én a fókusz szeretném áthelyezni arra, hogy akárhová szavazunk is, alapvetően olyan emberek vagyunk, akik szeretik a gyerekeiket, szeretik az otthonukat, igyekeznek rendesnek lenni a szomszéddal. Nyilván vannak tűrhetetlen szociopaták, meg van mindenféle más megkeseredett ember Magyarországon, de az én célom az, hogy higgyük el egymásról azt, hogy a másik alapvetően oké. Hogy a másikkal alapvetően szóba lehet elegyedni, nem lesz belőle baj, nem lesz belőle katasztrófa, nem kell bebújni a telefonomba a vasúti vonalon, hanem nyugodtan fölnézhetek és rámosolyoghatok arra, aki szemben ül velem, nem fogja elvágni a nyakamat. Tehát körülbelül ez. De még egy kicsit visszatérve ahhoz, amit az István kérdezett, én azt a magyar politikai elit rettenetes bűnének tartom, hogy sérelmi identitásokat alakított ki, és ezekre a sérelmi identitásokra alapozta a politikai lojalitást. Tehát mindig ki volt jelölve egy ellenség, egy tettes, akinek mi áldozatai vagyunk, és akik ellen nekünk össze kell fognunk, és természetesen az összefogás egyetlen lehetséges módja az, ha arra a pártra szavazunk, amelyikre. Ez az elmúlt 30 évnek az üzenete a magyar politikában. A másik mindig a végromlást hozná el a nemzetre. Ez szimmetrikus egyébként, tehát annak ellenére, hogy nekem vannak politikai szimpátiáim, azt találtam, hogy ezt mind a két, vagy 3, vagy 4 politikai oldal egyaránt alkalmazza. Azért alkalmazzák, mert nagyon hatékony. De nekünk, mint civil társadalomnak azt gondolom, hogy ellen kell állnunk a sérelmi identitásnak, és úgy kell tekintenünk a politikusainkra, mint egy kicsit gyanús alvállalkozóra, akinek a munkáját azért nem állt ellenőrizni. Semmiképpen sem rajongással, és minden kétséget félretevő vak szerelemmel. Minden kétséget félretevő vak szerelmet, azt alkalmazzuk a házastársunkra, vagy a szerelmünkre, vagy a kedvenc színészünkre, vagy énekesünkre, tehát van ennek helye, nem a politikában. És még valamit akartam mondani, még az Andráshoz kapcsolódva, hogy az irgalom és a megbocsátás is egy nagyon fontos dolog, de én egy másik, talán kevésbé keresztény gyökerű attitűdöt is nagyon fontosnak tartok, és az annak az elvállalása, hogy sebezhető vagyok. Hogy amikor én kimegyek az emberek közé, mint ahogy most virágvasárnap jön Jézus Jeruzsálembe, és tudja, hogy ő sebezhető. Nem állnak mögötte
tömegek, nincsenek fegyveresei, nincs semmi, ami megvédje, és mégis jön. És vállalja, hogy ő sebezhető. És azt gondolom, hogy ezt a sebezhetőséget, amit én egész életemben teljesen őrült módon gyakoroltam, azzal, hogy különböző dolgokat elmondtam magamról, amiben aztán bele lehetett kötni, ezt a sebezhetőséget szerintem vállalnunk kell ahhoz, hogy egymás szemében hitelesek legyünk. Tehát aki mindig tökéletesnek akar mutatkozni, az ezzel egyszer mint egy páncélt húz maga köré, és ahhoz az emberhez nehezebb kapcsolódni. Nem relatable, ahogy az angol mondja. Tehát bizonyos fokú sebezhetőséget el kell vállalni ahhoz, hogy a kedvesség kultúrájában tudjunk tényleg élni. Ahol a kedvesség nem egy felszíni udvariasság, hanem egy annál mélyebb odafigyelés. A beszélgetés elején akartam megkérdezni, de elfelejtettem. Viszont muszáj megtennem szerintem. András, írsz a könyvedben, és a kutatásaid is erről szólnak, hogy ugye a régiónak, köztem Magyarországnak is ugye egy sebzett kollektív identitása van. És szerintem érdemes lenne elmondanod, hogy mik ennek a tünetei, mert hogyha meghalljuk ezeket a tüneteket, akkor sokakban egy ilyen aha érzés fog szerintem előkerülni. Hát ez most egy kicsit olyan vizsgakérdés, hogy emlékszem, hogy mit írtam. Na most figyelj, hogy 3 percnél nehogy többet beszéljek, légy szíves. Tehát, hogy ez a bizonyos sebzett kollektív identitás, ez tehát egy ilyen geopolitikai státus következmény, hogy a mi régiónk országai, Kelet-Közép-Európa, tehát a Baltikum, Közép- és Kelet-Európa, valamint a Nyugat-Balkán országai egész történelmüket nagyhatalmak szorításában élték, és a nagyhatalmak az egymással vívott érdekküzdelmeiket ezen a területen vívták meg, és mindig valaki megszállta ezt a területet, és ezért az itt lévők kényszer ragaszkodás, kényszer lojalitás pályákra voltak állítva, amit hát egyik társadalom se bír el, főleg, hogyha ilyen sokszor zajlik ez le. És akkor én ezt sebzettségnek nevezem. És ez mindaddig teória volt, amíg egyszer csak nem adódott arra lehetőség, hogy Magyarországon kipróbáljunk reprezentatív közvéleménykutatásokban állításokat, amelyek a sebzettséget megfogják. És ott végül is 3 ilyen kulcsállítás lett. Az egyik az, hogy az országunk az mindig a rövidebbet húzta. A másik, hogy meg kell emlékeznünk az elszenvedett tragédiáinkról nyilvánosságban, és a harmadik pedig, a harmadik nem jut eszembe, és egyszer csak tényleg azt kell mondanom, hogy az Olimposz összes istene összefogott és támogatott bennünket, egyszer csak lehetőség volt becsempészni ezeket a kérdéseket egy összeurópai reprezentatív vizsgálatra, ahol 39 országban lekérdezték ezeket, és akkor jött a megdöbbenés. Az összes kelet-közép-európai ország az inkább sebzett csoportba tartozott, az összes más ország az pedig a kevésbé sebzett. Ez benne is van a könyvben, ez a térkép. És akkor hát ez nagyon-nagyon ritka, hogy az ember egy elméleti megközelítést feketén-fehéren igazolva lát, és azóta több ilyesmi történt, és ez egyszerűen mindig bejön. Vagyis Magyarország ebben az egész európai régióban Szerbia előtt, Bosznia-Hercegovina előtt a legsebzettebb országnak tartja saját magát. És valóban, erről aztán nagyon sokan mások is írtak, ez a tragédiára való emlékeztetés kultúrája, hát így tanulunk az iskolában történelmet, az összes elbukott forradalmunkat. Hát ez megy, itt mindenki tragikus hős, itt mindenki neki indult valami szent eszmével, és utána arccal a sárban végezte.
Tehát, hogy ezt tanuljuk, így vagyunk. Az összes történelemkönyv, egy pécsi kutatócsoport zseniálisan elemezte az iskolai történelemkönyveket e tekintetben. De nézzük meg a nagy íróinkat, vagy nézzük meg a népdalainknak ezt a lefele omló dallamát, vagy nézzük meg a kelet-közép-európai himnuszokat. Tele vannak tragédiával, minden, a lengyel himnusz, a cseh, az összes, az észt, mindegyik csupa tragédia, csupa gyász, csupa kard, csupa háború, csupa csapás. Más országok himnuszai azok pedig hát a boldogság, a fényesség, a lobogó zászlók, az előre törő reményt éneklik az összes nemzet ünnepe. Hát bármelyik országnak van ilyenje. Na, úgyhogy tehát ez a sebzett kollektív identitás, és akkor utána következik a másik kérdés, jó, mi történik a sebekkel? És akkor erre próbálom válaszként megfogalmazni, hogy a sebekkel szemben az irgalom kultúrája a válasz, ami valóban ott kezdődik, hogy a saját sebeinket és sebezhetőségünket és sebzettségünket el kell fogadni. Ugye az angol nyelvterületen már régóta beszélnek vulnerability-ről, sebezhetőségről. És aztán egyszer egy konferencián kifakadtam, hogy hát elnézést, én olyan országból jöttem, ahol nem hetőség van, hanem ség van. És akkor azt nem jó. Úgyhogy tehát, és akkor ez a válasz. És azt belátni, ahogy a buddhizmus tanítja, hogy úgy lehet megszabadulni a szenvedéstől, a fájdalomtól, hogyha mindent semminek tartunk, vagyis tehát bevállaljuk azt, hogy a sebzettség az egy közös természetünk, tehát nem a sebekkel kell foglalkozni, hanem az irgalommal és az összetartással. Végem van. Igen. Hadd szóljak közben egy pillanatra, mert úgyis felbiztattál, hogy nyugodtan szóljon közben, hogyha sokat beszélsz. Én a 2000-es évek elején részt vettem egy ilyen blogban, egy szociológusnak a blogjában, ahol mindenki valamilyen véleményt alkotott, és többek között történészek is voltak, és ugyanerről beszélgettünk, amiről most itt szó van. Én akkor kitaláltam ezt, hogy az alföld mentalitás. Hogy amit te sebzettségnek nevezel, én ezt még nem olvastam végig a könyvedet, de az alföld mentalitást, ezt én találtam ki, ezt a kifejezést, az arra vonatkozott, hogy az Alföldön történt meg az a tipikus magyar történelmi helyzet, hogy mit tudom én, évtizedenként váltakozott az, hogy éppen melyik török, német éppen kitört be oda, és az ott élő embereknek bizony folyamatosan reagálnia kellett arra a helyzetre, hogy éppen ki fogja kirabolni, ki fogja megölni. Ezért nagyon megtanultak viselkedni, és mindenkivel csak úgy csinálni. Tehát, hogy én ezt a sebzettséget kicsit... és akkor itt egy történész azt írta, hogy részt vett egy holland konferencián, ott fiatal emberek este ott beszélgettek egymás között történészek, és mondták nekik a hollandok, hogy hát mondjatok már egy pár példát a magyar történelemből, hogy ti miért vagytok annyira szerencsétlenek, és annyira sebzettek, bár azt hiszem, hogy nem ezt a kifejezést használták. És akkor sorolták a történelemben a történéseket, és állítólag hatalmas röhögés volt, hogy mindenki elkezdett sorolni a maga, de többen laktak egy szobában, mindenki a maga nemzetének a történelméből, ennél sokkal nagyobb drámákat. Tehát nekem még mindig kérdés az, hogy itt Kelet-Európában miért gondoljuk azt, hogy velünk akkora dráma történt, nem arról van ez szó, amit az öngyilkosságnak a szociológiájánál tudhatunk, hogyha valaki lát egy mintát a családjában vagy a közelségében, sokkal hamarabb azonosul azzal. Hogy itt is ugyanez van, hogy valaki egyszer csak és akkor ez harapódzott tovább, akár csak ilyen pici dolgokból, mint ez az alföld mentalitás, hogy így reagáltak, ezt tanulták meg. Tehát, hogy ezt tanultuk, ha jól értem, amit mondasz. Ez nagyon igaz, és nem is szeretnék egy ilyen nemzeti sorscsapás vetélkedőbe beleszállni, hogy akkor melyik ország tudja a legtöbbet felsorolni, ez nyilván így értelmetlen lenne. És most arra nincs idő elmondani, ezt kifejtem itt is kicsit, egy másik korábbi könyvemben hosszabban, hogy azért ennek a régiónak a sebei, a történelmi traumái, azok akkor is unikálisak, hogyha egyébként különböző értelemben más országokban is tudnak felsorolni nemzeti tragédiákat. Tehát
én is megtapasztaltam, tartottam egyszer, mint a Washingtonban egy előadást erről a témáról, és az első hozzászóló egy texasi szociológus kolléganő volt, aki azt mondta, hát Texasban ugyanígy van. Hát látszik, hogy nem sikerült elég világosan elmondanom, hogy nem ugyanúgy van. Úgyhogy, de most végül is mégis azt gondolnám, hogy ne itt hagyjam abba a mondatot, hogy rajtunk nem segít a mi társadalmi kultúránkat, viselkedés kultúránkat, egymásról való gondolkodásunkat és hozzáállásunkat nem segíti, ha kiderül, hogy mondjuk Németországban is vannak hasonló problémák, vagy Hollandiában, vagy bárhol, Dániában. Rajtunk az segít, hogyha elsősorban a kelet-közép-európai országoknak a hasonló logikáját értjük meg, és megpróbáljuk itt újra és újra átélni a legkülönbözőbb módokon, amire vannak is próbálkozások azt, hogy egy csónakban nevezünk. Itt egy csónakban nevezünk. És most már mondjuk egy ideig azt hittük, hogy vége van már a szlovákozásnak, meg vége van a románozásnak. Hát most jött helyette az ukránozás, hát tényleg pont ez nagyon hiányzott mindenkinek, de tehát, hogy ezt belátni, hogy azok a feszültségek, amik itt a régióban nemzetközi feszültségek voltak, azok diplomáciai gyógyító processzusokra, folyamatokra szorulnak rá, azért, hogy ebben a régióban kimújjék végre a teljesen indokolatlan és értelmetlen kölcsönös gyűlölet. És meg kell mondjam, hogy Szlovákiával szemben nem a szlovák politikával, mert az ugyanolyan jó, mint a magyar, hanem a szlovák lakossággal. Tehát most már nem törik be az autót, ha az ember elmegy a Tátrába síelni, az autóüveget, és Romániában is hát egészen furcsa helyekre kell elmenni, és nagyon sokat kell inni ahhoz, hogy előjöjjön újra ez a régi, hogy hívják, hát persze vannak, akik ennél nálam sokkal jobban ismerik. Na. Mit szólnátok ahhoz, hogyha még Eszter válaszolsz, és utána kinyitjuk a beszélgetést? Ezt akartam javasolni én is. Hát én annyit tennék csak ehhez hozzá, hogy az én projektemnek része az is, hogy a másik narratíváját befogadjuk. A másik narratívájának meg a magva többnyire az a sebe, az ő sebe, és hogy azt ő hogy próbálta kiheverni. Tehát, hogyha a saját narratívánk mellett a másik narratíváját is elismerjük egyenrangúnak, még akkor is, ha nem értünk esetleg egyet vele, akkor már is egy párbeszéd alapját teremtettük meg. Tehát én azt gondolom, hogy a legjobb az lenne, régen csináltam ezt, mert perverzióm volt, hogy az interneten vitatkoztam, és akkor régen csináltam ezt, hogy szélsőjobbosoknak elmeséltem, hogy az én nem zsidó nagyanyáim, mert volt zsidó nagyanyám is, de nem zsidó nagyanyáim kiigényeltek zsidó lakásokat. És akkor a szélsőjobber nem tudott mit mondani. Hát és ő ahhoz szokott hozzá, hogy a zsidók panaszkodnak, hogy az ő lakásukat bezzeg elvették. De ahhoz, hogy valaki odajön és azt mondja, hogy én történetesen tudom, kinyomoztam, hogy az én nagyszüleim zsidó lakásba költöztek, miután kibombázták őket, ezzel nem tudtak mit kezdeni. És azt gondolom, hogy ez a fajta attitűd, amikor a másik csoportnak a fájdalmait fel tudom fogni olyan történetként, amit akár én is átélhettem volna, és nem a tettest látom benne, hanem az áldozatot, aki adott esetben persze felnagyítja a fájdalmát, meg bűnösöket keres, meg stb. Köré épül egy egész iparág, egy ilyen sebb köré. De hogy alapvetően meg lehet célozni egy olyan szinten egy másik csoport sebeit,
ahonnan lehetségessé válik az, amiről az András beszél, és az irgalom meg tud jelenni a kommunikációnkban. Ámen. És akkor most Szeretném megkérdezni. Bandit, hogy a fényt egy picit Igen. tekerje föl, és hogyha vannak kezek, akkor futunk a mikrofonnal. Jó estét, sziasztok! Két hosszabb, vagy hát ilyen témát dobnék be, megpróbálom moderálni magamat, hogy ne legyek túl hosszú. Az egyik az egy dokumentumfilmes példa erre a most tárgyalt témára. Van a Joshua Oppenheimernek az The Act of Killing című filmje, amiben indonéz tömeggyilkosokat, akik még mindig hatalmon vannak, velük forgat filmet, és ahelyett, hogy szembesítené direkten a tetteikkel őket, elkezd velük filmet forgatni arról, amit ők csináltak, de ők abban a tudatban vannak, hogy ők hősök, és a film közben, ha nem is empatizálunk velük, de hogy megértjük azokat az embereket, akik ezeket a szörnyű tetteket elkövették, míg a film végére az egyikőjük önmagától rádöbben arra, hogy mit csinált, és ezen keresztül értjük meg úgy igazán az emberi gonoszságnak a működését, kiszerűségét, és közben magát az embert. És csak ehhez képest egy negatív példa itthonról, kis hazánkból, a Skrapski Fruzsináéknak a Biszku filmje, amiben letámadna, vagy lépre csalnak egy embert, akit utána az utolsó pillanatban szembesítenek a bűneivel. Nálam az a film annyit ért el, hogy valakit, aki borzasztó tetteket vitt véghez, megsajnálok a végén. És ezt akartam mondani. A másik pedig egy ilyen terápiás példa, ahova el fogok jutni. Van a Bell Hooksnak a könyve a szeretetről, és ő írja azt, meg hát ezt sokan mondják, hogy a szeretet az igazából egy cselekvés, nem egy főnév, hanem egy cselekvés, és valahogy ahogy beszéltetek, nekem az jutott eszembe, hogy ha ez egy cselekvés, akkor ezt gyakorolni kell, és hogy valahogy a szeretetnek a gyakorlása nekem ez a kedvesség, és ehhez tartozik, és hogy maga az, ahogy a szeretetet gyakorolja az ember, hogy ez miért egy ilyen önző aspektus fog behozni, hogy ez miért jó nekem, miért hasznos nekem az, hogyha ezt gyakorlom. És azért hasznos, mert ha én gyakorlom, akkor jobban tudom szeretni saját magamat is, sokkal kedvesebb tudok saját magammal is lenni, és csak egy terápiás példa erre, hogy van az IFS nevű terápia, ez az Internal Family System, ami belső érészekkel dolgozik, és annak az arról szóló könyvnek az a címe, hogy No Bad Parts, hogy nincsenek rossz részeink, és az az egyik technikája ennek a terápiás módszernek, hogy a benned lévő rossz érrészeket próbáld meg megszeretni és elfogadni, mert akkor gyógyulnak ők meg szépen lassan, és kerülnek helyre. Igazából kérdés nincs, csak ezek eszembe jutottak. Bocsánat. Nagyon köszönjük ezt a hozzászólást. Csaba? Igen, hát nekem a történeti vonalat szeretnék képviselni természetesen, és hát csatlakozni ehhez, hogy ahol kollektív sebzettség van, ott kell legyen kollektív igyekezet is arra, hogy a gyógyulás és a párbeszéd, ugye mondta Eszter, hogy beszélgetés, meghallgatás útján tudunk gyógyulni, vagy szeretni. És hát például azért a nyugaton, ahol ugye boldogabbak a himnuszok meg szebbek, ott azért létezik olyasmi, hogy historical reconciliation, történelmi, hát nem tudom ezt, hogy fordítanánk, megbékélés, történeti megbékélés, ami fölülről lefele jön, tehát intézményesített politikailag az értelmiség által elhatározott és tudatosan fölépített, sok munkát igénylő folyamat, németek és franciák,
Korea is Kína, vagy Korea is Japán, tehát sok példát lehet erre hozni. Ez teljesen hiányzott sokáig legalábbis, és hát azért most se állunk jól Közép-Kelet-Európában. Tehát ez, ha elindulna egy ilyen, már az is ugye szóba került rögtön az elején az értelmiség szerepe, ugye amit felolvastad, hát ezt kellene csinálni. Nem látok igyekezetet, hogy mondjuk Magyar Történeti Vegyes Bizottság, ugye van ilyen, hogy Román és Magyar Történeti Vegyes Bizottság, mit tudom én, még falvaknak a papjairól beszélgetnek, ahelyett, hogy a nagyon kényes, nagyon érzékeny, nagyon kellemetlen kérdéseket végre egy asztalra tegyük. Nem beszélnek róla, hanem akkor így elpepecskedünk valami festkónak a részén, ahol volt egy magyar festő is, meg egy román festő is. Bocsánat, kit érdekel. Pont azokról a traumákról, sebekről nem beszélnek, ami szerintem a gyógyulás folyamatához kellene vezessen. És itt az értelmiség nem tudom, hol van ilyen tekintetben. Köszönjük. Bátran magasba a kezeket. Kicsit válaszként mondanám csak, hogy nem mondanám egy széleskörű válasz, vagy kezdeményezésnek, de van a Közös Halmaz Alapítvány, ami pont ilyesmit céloz, hogy magyar történelem eléggé sok jobb és baloldali traumát, vagy 21. századi traumát tartalmaz, és beszéljünk róla. És hogy nem megváltoztatni kell azt, hogy mit gondolunk egyikről vagy másikról, hanem meghallgatni egymást. Ott melletted István, ja? Volt talán, nem is tudom, biztos Andrásik jobban emlékeznek, hogy tudják, hogy ugye a Hangkiselemének volt egy ilyen, hogy Boldog Magyarország projekt, hogy mi is volt ennek a neve. Hogy azzal találjuk ki Magyarország. Hogy azzal mi lett például, vagy ilyen jellegű kezdeményezések milyen nincsenek már? Hát ez most az Eszter próbálkozik. Nekem az lenne a kérdésem, hogy sok szó esett így a magyar nemkedvességről, de hogy szerintem így a globális folyamatok is eléggé arra felemutatnak, hogy nem kedvesek az emberek, mert hogy nagyon egy ilyen sikerességkultusz van, és aki sikeres, annak nincs ideje, és nincs ideje lehajolni, meg odafordulni másokhoz, és hogy ha most így evezünk is a magyar folyamatok ellen, de hogy ömlik ránk így a globális cunami, ami megint az ilyen nem törődömség felé hajtana minket. Hogy lehet ezzel ellen is küzdeni, ami inkább már a fiatalokat érinti, és mondjuk az idősek kedvességét, meg szerintem inkább a korábban felsorolt ilyen magyar sérelmek. Remélem ez kérdés lett így. Bocsánat, válaszolhatok én egy gondolattal, hogy tavaly volt a MOMEK körön egy olyan előadás, amit a magyar egyik leghíresebb versengés kutató, a Fülöp Márta tartott, nem tudom, hogy aki ott volt, emlékszik rá, és ő ott azt mesélte el, hogy ő egy évig kint volt Japánban, és vizsgálta a Japán, volt Amerikában ott, és az amerikai és a magyar gyerekeknek a versengző képességét, és azt mondta, hogy hogy azt mi el nem tudjuk képzelni, hogy a japánoknál milyen dráma van, mert hogy eleve olyan az oktatás, hogy aki nem kerül gimnáziumba, az gyakorlatilag a gyerekek, ott a legmagasabb a kamaszkori öngyilkosságok száma. Rendkívül erős nálunk is a versengés, de messze nem annyira. És amikor nálunk volt a Jövő Egyeteme, amikor újra gondoltuk az egyetemet, én azért hívtam meg a Mártát, mert azt gondoltam, hogy ezt majd valahogy beleépítjük a jövendő képzésünkbe, van nálunk tanárképzés, úgyhogy igazából nyitott kapukat dönget, mert nálunk is gondolkoztunk ezen. Valaki még akart valamit kérdezni, bocsánat. Én a Balbarci Eszterhez kérdezném, illetve a beszélgetés elején elhangzott ez, hogy az agencia visszaszerzése, és ez engem így elgondolkoztatott és eléggé megfogott, hogy eszembe jutott itt egyébként ennek kapcsán a bourdieu-i habitus, aminek ugye van egy ilyen, tehát ugye az agencia és a struktúra nagy problémájára próbál meg valami választ adni, és hogy az agenciának, a habitusnak ez a tudatosabb része, az
tulajdonképpen a determinizmus vágyától egy kicsit kimozdítja ezt, mert ugye ha úgy tekintjük ezt a habitust, amiben esetleg itt akár társadalmi szinten bele ragadt a magyar társadalomnak egy jelentős része, hogy ez hát tulajdonképpen ez velünk születik, illetve hát nem velük születünk, hanem szocializálódunk, és így maradunk, akkor ezt a tudatos részt és az agencia visszaszerzésétről mondunk le. Hogy lehet-e úgy értelmezni a te, mondjuk így, vagy bocsánat, tehát az ön programját, hogy a habitusnak a lassú, de mégis nagyon lényeges megváltoztatására való törekvés. Abszolút lehet. Mondjuk szerintem a Bourdieu egy kicsit túl strukturalista ebben, tehát ő túl nagy hangsúlyt tesz a struktúrára és a meghatározottságra, és kevesebbet a személyes agenciára, annak ellenére, hogy az ő saját pályája az pont annak a példája, hogy az ember, hogy társadalmi mobilitás létezik. Tehát én tulajdonképpen azért kezdtem el használni a kedvesség szót, mert az mindenkiben megmozdít valamit. Mert az nagyon egyszerű. Olyan nagyon egyszerű dolog, amit a nagymamánktól láttunk, amikor sütit sütött nekünk, a kedvenc sütit sütötte, amikor vasárnap elmentünk meglátogatni. Ez mindenkinek megvan ez az élménye. Tehát én le akartam nyúlni egy olyan szintre, ahol mindenkinek van élménye erről, akármilyen habitussal indul is el az életben. Ezért használtam a saját déd nagyanyámat is példaként itt ebben a sorozatban, aki ugyanolyan parasztasszony volt, mint a legtöbbünk életében, hogyha visszaásunk kellő generációt, akkor lesz egy ilyen parasztasszony, aki levágta a csirkét, meg locsolta a virágokat, meg etette a malacokat, és szerette az unokáit. Tehát én azt gondolom, hogy a kedvesség az egy legkisebb közös többszörös, vagy nem tudom, legnagyobb közös többszörös, tehát valami, ami közös, amit mindannyian tudunk valahova kötni, és ebben az értelemben nincs benne az a fajta kirekesztés, amitől a Bourdieu idegbajt kapott, és ami egyébként egy csomó morális rendszerben benne van, hogy ha te erre nem vagy képes megugorni ezt, akkor te nem vagy jó ember. Kedvesség az mindenkinek megy, ha megfelelően definiáljuk. Nyilván ezen megy egy vita, vagy egy beszélgetés, hogy hogyan definiáljuk. Tehát amit én gondolok, az az, hogy mindenkinek van élménye a kedvességről. A kérdés az, hogy ezt fókuszba állítja-e. És az én állításom az, hogy ha fókuszba állítod, akkor megváltozik az életed, de lehet, hogy még a hozzátartozóid élete is megváltozik, meg lehet, hogy a környezeted élete is megváltozik, pusztán azért, mert áthelyezted a fókuszt, és más lesz a viszonyítási alap, és más lesz az alapvető cselekvési minta, ami szem előtt van. És ezt lehet nevezni a habitus megváltoztatásának is, csak azért lennék ebben óvatos, mert azért a Bourdieu úgy gondolta, hogy a habitusunk testileg kódolva van. Tehát ahogy jársz, ahogy felöltözöl, ahogy megállsz egy másik ember előtt, hogy köszönj, ebben már mind-mind benne van, és én ezt így nem merném vállalni, hogy átprogramozom a biológiánkat, vagy a testünket. Én csak a figyelmünket szeretném átirányítani arra, hogy hiszen kedvességet mindannyian tapasztaltunk jó esetben. Aki soha nem tapasztalt kedvességet, az nagyon nagy bajban van, az segítségre szorul, de azért jó esetben mindannyiunk életében volt valaki,
egy rokon, egy családtag, egy szülő, egy tanár, egy szomszéd, akinek voltak kedves gesztusai, akiben ezt le tudjuk horgonyozni, azt, hogy mit jelent az, hogy kedvesség, és mondhatjuk azt, hogy én ehhez a horgonyhoz akarok ragaszkodni. Nem a sebeimhez, nem a sérelmeimhez, nem a frusztrációimhoz, a munkahelyi elégedetlenségeimhez, hanem ehhez a horgonyhoz akarok ragaszkodni, és nekem ennyi volna a célom. Én is szeretném folytatni ezt a gondolatot, és különösen azokhoz így összességében, vagy összevonva hozzászólni, akik körülbelül a kérdéseiket valahogy úgy fogalmazták meg, hogy kellene. Hogy kellene. És hát persze nagyon-nagyon sok mindent kellene, és a katolikus társadalomtanításnak van egy szerintem nagyon ötletes kifejezése, az úgynevezett strukturális bűn kifejezés, ami nagyon egyszerűen azt a jelenséget akarja megragadni, hogy olyan körülmények teremtése, amelyek közepette az ember arra kényszerül, hogy mindenképpen a kisebb vagy nagyobb rosszat válassza, de semmiképpen valami jót. Tehát strukturális bűn. És lehet ilyen strukturális bűnök szegélyezik a politikai életet, tulajdonképpen az egész világon, ahol olyan kérdéseket tesznek fel, amire eleve csak rossz választ lehet adni, vagy olyan intézkedéseket, adott esetben törvényeket hoznak, amelyek mindenképpen vagy arra kényszerítik az embert, hogy korrupt legyen, vagy pedig hátrányos helyzetbe hozzák, és akkor pedig bosszúálló legyen. Tehát ezt ismerjük. És ugyanakkor ez mind igaz, amikor azt mondjuk, hogy valami meg kéne változtatni az oktatásnak a hangsúlyát, vagy meg kellene változtatni a fókuszt, ahogy te mondod. Ez mind jogos, nagyon jogos igény. Van azonban ugyanígy a katolikus társadalomtannak egy másik fontos kifejezése, ami a strukturális bűnnél nehezebb, azt úgy mondjuk, hogy szubszidiaritás. És a szubszidiaritás az a társadalomszervezési megközelítés, amelyik azt állítja, hogy mindenkinek ott kell dönteni, ahol elég az információja, és akkor működik jól a társadalom, hogyha a legalacsonyabb szinten hozzuk meg a döntéseket, ahol az elégséges információ rendelkezésre áll. Ugye, tehát ez gyakorlatilag a civil társadalom működésének a legfőbb logikája. Vagyis akkor, amikor miközben azt gondoljuk nagyon helyesen, hogy a strukturális bűnök helyébe strukturális erényeket kell állítani, és gondolunk nagy társadalmi összefüggésekre, nagy társadalmi alrendszerekre, ez nagyon fontos, nagyon-nagyon fontos, nem szabad elfeledkezni róla, de a cselekvésben ott kell változtatni, ahol mi vagyunk. Ahogy te mondod. Tehát ott kell változtatni. Valóban emlékezetbe kell idézni azokat a dolgokat, amikre szívesen tudunk emlékezni, és ezt felerősíteni, ehhez hozzátenni a mi kis elemünket, és azok felé, akikkel találkozunk. És tehát nem azt mondom, hogy az egyik vagy a másik, az nagyon nagy hiba lenne, hanem azt mondom, hogy miközben az egyiket követeljük, a másikat gyakoroljuk. És akkor jutunk el oda, hogy nem hárítjuk a felelősséget a nagy rendszerekre, amelyeknek kiszolgáltatottjai vagyunk, azt nyugodtan kritizáljuk, hanem minden lehetőséget megragadunk, én ezt a fogalmat használom, a nagyobb szeretetre. A nagyobb szeretetre. És hát most úgyis tavaszi szünet van, otthon lesznek a csibészkölykeink, vagy unokáink, hát most aztán van lehetőség gyakorolni az irgalmat, a nagyobb szeretetet. Gábor? Klári már itt erőszakolja, hogy szóljak, de egyébként akartam szólni, mert szeretném megköszönni a Eszternek és Andrásnak, és
Istvánnak és Klárnak, akik megszervezték, mert ennél fontosabb témáról szerintem a Magyarországon nem lehet beszélni. Tehát ez nagyon, nagyon fontos volt, amiket elmondtatok. És két dologhoz szeretnék kapcsolódni. Az egyik az, hogy András mondta ezt, hogy hát itt ennek egész régiónak van ez a sértettség érzése, és ez nem lehet azonos azzal, amit nyugati félén éreznek az emberek, már csak azért sem, mert a tények különbözőek. Tehát ők, a franciák, az angolok, spanyolok gyarmatosítottak, Kelet-Közép-Európát pedig gyarmatosították. Tehát ezért ez nem ugyanaz a helyzet. Az más kérdés, hogy például a magyar nemesség is gyarmatosította a szlovákokat, a szerbeket, stb. Tehát ez egy bonyolultabb dolog. De ami következik belőle az, hogy ugyanúgy, amit te mondtál a személyes megbocsátásról, hogy nem a németekre, nem a törökökre, nem az oroszokra kell haragudni azért, mert gyarmatosítottak minket, hanem a gyarmatosításra. És a gyarmatosítást utálni velük együtt, bennük, tehát a történelemben, meg magunkban is, tehát amikor magunk gyarmatosítottunk, azt is ugyanúgy kell utálni. Tehát ez teljesen egybevág azzal, amit mondtál. A másik pedig, ami ott fölmerült, hogy itt a világban azért nem csak itt vannak ilyen kedvességtelenségek, hanem az egész világ ebbe az irányba megy, hát az meg az individualizmus. Tehát az, hogy az egész világban uralkodik az individualizmus, ami elvesztette, pontosan azt megint csak az Andrásra hivatkozok, elvesztette a hitképességét abban, hogy van az egyénnél valami több. Például olyan emberiség, vagy az ember, akiben közösek vagyunk valamennyien, és ez a lényeg, tehát hogy az individualizmussal szemben ezt kell megtalálni, tehát hogy emberek vagyunk. És még egyszer nagyon köszönöm nektek. Még egy kérdés. Köszönöm. Még azt szeretném bedobni, ami így a beszélgetés elején elhangzott, és nagyon, hát így megütötte a fülemet, hogy ugye a kedvesség azért maradt fenn, meg az emberiség azért lett sikeres, azt hiszem inkább ez volt a gondolat, mert kedvesek voltunk, és ez emelt ki kvázi minket a többi állatfaj közül. És nem lehet, hogy az, hogy mondjuk most ennyire erodálódott a szolidaritás, az pont azért van, mert egy új evolúciós környezetben vagyunk, ahol a kedvességnek igazából most már új szerepe van, mert innentől kezdve, ha a kedvesség ugye eddig az evolúciós környezetben biztonságos volt, mert akkor gondoskodtak rólunk és jobban túléltük, most viszont minden korábbi időnél több ember él a Földön, nem biztos, hogy biztonságos már kedvesnek lenni, ezért evolúciós szempontból annyira nem éri meg, ezért erodálódhat, de innentől kezdve akkor ez a mozgalom már inkább egy ilyen értékmegőrző, meg egy ilyen példamutató mozgalommá válik, nem? Hát azért az evolúciós időtáv az nem 10-20-30 év, hanem az millió években mérhető. Tehát azt nem hiszem, hogy evolúciósan lettünk átprogramozva, kulturálisan lettünk átprogramozva, egy nagyon erősen kompetitív, és ahogy a Gábor mondta, individualista kultúrában, ami nyilván nem segít az, hogy egyre többen vagyunk, mert egyre többen vagyunk versenyhelyzetben, és ebben az egyre nagyobb nyomás alá helyez minket ez a versenyhelyzet, ez például a leggyakrabban időnyomás. Tehát az, hogy ti ide eljöttetek és meghallgattok minket, ez egyszerűen fantasztikus, mert biztos, hogy mindenkinek van 1000 más dolga. És ez az időnyomás az, ami gyakran akadályoz abban, hogy odafigyeljek. Gyakran akadályoz abban, hogy kedves legyek, mert elsietek a segítségre szoruló mellett. És ez egy kulturális evolúció, tehát nem biológiai evolúció, hanem egy kulturális evolúció. És ezen belül igazad lehet abban, hogy a kedvesség értékmentés, tehát egy ilyen kedvesség centrikus
projekt, mint az enyém, ha ez projekt, ez olyan rossz szó, csak nem tudom, valahogy rászoktam, de hogy egy kedvességcentrikus mozgalom az érték őrzés, de én abban is hiszek, hogy mivel újra és újra és újra új generációk lépnek be, akiknek a normáit részben a szülők alakítják, részben a média alakítja, részben a társas csoport, kortársi csoport alakítja, ezért akár új életre is kaphat, hozzátéve azt, hogy én a szélsőséges meritokráciát és a szélsőséges versenyt azt visszaszorítandónak tartom, mint politikafilozófus. Tehát azt gondolom, hogy a szolidaritásnak nagyobb helyet kellene biztosítanunk, akár azon az áron is, hogy így nem leszünk annyira hatékonyak és annyira termelékenyek, mint amilyenek egy tökéletes versenyző társadalomban lennénk. Mert a tökéletes versenyző társadalomnak az a lényege, hogy mindenki lecserélhető, és le is lesz cserélve abban a pillanatban, hogy csökken a teljesítménye. És azt gondolom, hogy ez egy nagyon nem kedves dolog. Tehát ezt én már úgyis, mint volt szakszervezeti vezető, erősen ellenzem. Tehát azt gondolom, hogy egyensúlyt kell találni a hatékonyság és a szolidaritás között, és ez azt jelenti, hogy a teljes versengés körülményeit egy kicsit fel kell puhítanunk, egy kicsit ellene kell tartanunk, és egy kicsit meg kell engednünk azt, hogy az emberi gyengeségnek is legyen tere, és legyen megbocsátás egy munkahelyen, vagy egy egyetemen, vagy akármilyen más környezetben. Az a nehéz, nagyon igaz, de az a nehéz, hogy úgy tanultuk, és szerintem a szüleink tényleg ezt tanították nekünk, azt javasolták, hogy hozzunk ki az életünkből a lehető legtöbbet. És hát az én jelenkori fiatalkoromban már egyre rövidül az a lista, amire még arra gondolhatok, hogy na még ezt kihozom az életemből. És akkor valahogy el kell számolnom azzal a ténnyel, hogy ahhoz képest, ahogyan indultam, ahhoz képest csak idáig jutottam. Ez nagyon nehéz ezzel elszámolni, mert az ember hiánnyal hal meg. Azzal az árszámadással hal meg, hogy mínuszba vagyok, mint a költségvetés. Na most, hogy lehet erre az alaptényre, szerintem mindannyian mínuszba halunk meg különben, hogy lehet ezzel az alapténnyel megbirkózni? És erre a professzorom és barátom, Zuléner azt a választ adja, hogy ha az ember az örök életbe hinne, akkor az könnyítene, mert akkor azt mondaná, hogy jó, most idáig jutottam. Most ebben az ION-ban, ebben az én világtörténelmemben idáig jutottam, na de hát kérem. És ugye a kereszténység gondolata, a távol-keleti vallások mások ebből a szempontból, de mondjuk azt is idevehetjük, gondolata az, hogy élhetünk abban a tudatban, függetlenül attól, hogy fogalmunk sincs, hogy mi lesz majd a halál után, de élhetünk abban a tudatban, hogy nincs mindennek vége azzal, hogy végünk van, és ez a tudat, ez könnyít azon a helyzeten, hogy muszáj legyen szomorúnak, nagyon szomorúnak lenni az árszámadás piros számait látva. Én ezt csak elmondtam
És én is tudom, hogy ez, ezen még gondolkodni kell. Én azt javaslom, hogy ne legyünk szomorúak, azért, mert ennek az estének most itt vége van, mert még ezt lehet majd máskor folytatni, viszont az időnk véges, most is. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltak, és hogyha úgy gondoljátok, hogy András és Eszter megérdemel egy tapsot, akkor annak nagyon örülünk. És reménykedjünk abban, hogy nem lesz ebből a kedvesség mozgalmából egy ellenkulturális mozgalom, mert akkor az már nagyon nagy probléma lenne. Mindenkinek nyugodalmas jó éjszakát kívánok, és várunk benneteket vissza a következő programjainkra, amikről majd biztos hallotok. Köszönjük, hogy eljöttetek.